Szép napot kívánok! Hagy mutatkozok be, Olcsvári Gyula vagyok, és több MLM cégnek az éllovasa voltam, immár több mint 20 éve. Hát én kaptam azt a szerencsét, hogy bemutassam nektek a Swisscoin üzletet, és egy pár információt, ami erről lesz szó. De elsősorban, ha még a szlájdom is menne, elsősorban kriptovalutáról lesz szó, hát hisz ez a jövő pénze, digitális vagy elektronikus valutának már lehet nevezni, és nagyon sikeresen alkalmazzák, hát online üzletekben már több mint 40%-a, de nem csak online üzletekben, ugyanúgy megtalálható már automaták is vannak, kriptovaluta automaták, és már vannak kriptovaluta kártyák is, mint a bankkártyák. Gondolom, erről már ti is hallottatok. Hát először is a székhelye a Kanton Zug, ez Svájcban található, egy körülbelül pénzügyi óriásokkal, mint például a Bitcoin, amiről beszéltem. Hivatalosan start lesz, vagyis az indulása, ez pontosan július 4-én. Swisscoin, hát több mint 5000 partner alapító, ezt úgy kell elképzelni, hogy 5000 alapító tag, befektetőről beszélünk, pontosan befektetőkről beszélünk, 5000 dúsgazdag befektetőről, a befektetők általában, akinek pénze van, csak úgy nem szórják a pénzüket, nekik általában van egy tervük, ugyanúgy itt is az alapító partnereknek tervük van, már előre le vannak szerződve bolthálózatokkal, egy kicsit előrébb léptem, vagyis jutottam, még elárultam egy pár dolgot, pedig ez majd később lesz a következő szlájdokban. Hát a termékről beszéljünk, erről az érmével, nagyon szép érméről van szó. Hát a svájci kereszt, ezt mindenki tudja, hogy mit jelent, hisz a Svájcról beszélünk, mindenki tudja, hogy általában mindenki ott tartja a pénzét, akinek pénze van persze. Hát hosszú távú, biztonságos a svájci termék, minőségű, értékes, ugyanúgy akár a svájci frank is. Én szerintem lehet, hogy le is fogja körözni a svájci frankot. Hát libertás, hát ez máskülönben ezt nem fordítottam le, szabadság. Hát ami nagyon fontos, a szabadság, a függetlenség, az anyagi biztonság. Utána ez a libertás, itt látjuk. Hol van? Itt van a libertás. Tehát jön a 9 csillag. 9 csillag képviseli a kontinensek, országok számát, amelyek hamarosan, nagyon gyorsan növekszenek, és hódíti meg az egész világot. Én azt ajánlom nektek is, hogy legyetek élhódítok ennél a cégnél, ugyanúgy, mint én is. Aquaritas, hát lényegében ez egy lehetőség, hogy többet tegyél az életedben, nagyobb sikereket érjél el, több boldogságot, szerencsét, sikert és nagyobb jövedelmet. Globális, mert dolgozhatsz bárhol a világon, nem tiltja meg a cég, hogy ne dolgozzál, saját életedet te irányítod. Hát veritas, az igazság, a tisztaság, az átláthatóság, biztonság, a hűség. Hát ha megnézzük az érmét, elég érdekes, amiről szól, még kihagytam persze a sast, a szimbolizálja az erőt, a bátorságot, a hosszú életet, a szorgalmat és a sikert. Nem hiába az igazság, a veritas, amiről beszéltem nektek, hogy az átláthatóság, hisz vegyük hogyha megkérdezem, hogy ki milyen coinokat ismer, mindenki egyben rá fogja vágni, hogy a bitcoin. Tény és való, bitcoin, amikor még először egy számítógépen megalkottak két srác, vagy srácok, vagy inkább számítógépes srácok, és egymás között utalgatták a pénzt, akkor még nem gondoltuk, hogy ilyen nagy értéke lesz, hisz volt olyan, amikor egy bitcoin $1000 ért. És eszméletlen értéke volt már a bitcoinnak, és szerintem a mi termékünknek is még nagyobb értéke lesz. Hát elsősorban azért is, mert a bitcoint van pár ország, ami nem nagyon akarja, hogy nála legyen ez a valuta, mivel hogy nem átlátható, ez lehet akár kábítószer, lehet fegyverkereskedelem, vagy bármi,
ami nem tiszta, vagyis nem átlátható. Itt arra törekedett elsősorban a cég, vagyis a cég nagyon sokáig, ez az 5000, amit mondtam, befektető figyelte az egész világon a helyzetet, hogy milyen valuták egyáltalán léteznek, pontosan ezeket a digitális valutákat, és ahogy figyelte, látta, hogy nagyon sok valuta van, de egyik sem átlátható. Vagyis ha megnézzük a mi valutánkat, átlátható, egyből verifikálva van, a bitcointok meg a sok más valuta nincs verifikálva, a mi valutánk verifikálva van, személyazonossága van, vagyis utána lehet nézni. Ez ami nagyon fontos, nagyon sok cégnek ez a fontossága. Hát egy lehetőségről fogunk beszélni, hisz 10 milliárd Swiss coin fognak kibocsátani, és többet, legalábbis 10 milliárdot, mert azt akarják, hogy elterjed a világon, hisz már ezek a befektetők leszerződtek boltokkal, cégekkel le vannak szerződve, már előre várják, hogy minél többen regisztráljunk, minél több partner legyen a cégnek, minél többen használjuk ezt a pénzt, amennyire többen használjuk és nagy lesz az igénye, annál többet fog érni. Ez mint a többi valutánál is így van. Hát 100 Swiss coin kapunk ajándékba, amikor regisztrálunk. Én azt mondom, hogy igyekezzetek, hisz a cég már mondta, hogy lehet, hogy nem olyan sokáig lesz ez az akció, hogy megkapjuk ingyen ezt a valutát. Lehet, hogy még csak most gyártják a mi valutánkat, még nem létezik, de hamarosan 10 milliárdot, ahogy említettem, le fognak gyártani. Másodikán, június másodikán az első nagy vezetők át fogják venni, az ajándék lesz, az első érmét át fogják venni pontosan. És 100 milliót fognak kapni boltok, társaságok, lényegében már, hogy mondjam, szinte megvásárolták volna a boltokat, meg a társaságokat, hisz kapnak érméket azért, hogy forgalmazzák, minél többen ismerjék meg ezeket az érméket. És az 1 millió első partner, aki regisztrálni fog, gondolom te is, újonc bónusz fogsz kapni. Hát a társaság Svájcban van beegyezve, ahogy említettem, 5000 partner alapító befektető van. Ez az egyedülálló lehetőség, hisz a marketing az hibrid marketing, nincsenek halott lábak, és tényleg én azt mondom, hogy szélességben, mert egy klasszikus marketingről beszélünk, csak nincsenek halott lábak, én azt mondom, hogy szélességben minél nagyobb szélességben induljál el, hisz a marketingben majd fogjuk látni, hogy milyen előnye is vannak, és milyen hátránya van, hogyha valaki mégsem szélességben építkezik. Hát emberek termékének szokták mondani, mert elsősorban te most ingyen beregisztrálhatsz, hogyha nincs pénzed, én azt mondom, akkor regisztrálj ingyen, hozzál be partnereket, és ők, ha megvásárolják a csomagokat, te ezért pénzt fogsz kapni, majd a következő szlájdban fogjuk látni. Ha viszont mégis valamennyi pénzt rászánsz, mert ennek egyre nagyobb értéke lesz, majd megnézzük, hogy milyen értéke van, 25 euróval elindulhatsz, igaz, 25 euró egy csomag, amiért tokeneket kapunk, majd arra is sor fog kerülni, hogy megmutatom nektek. És ami nagyon fontos, ne felejtjétek meg, egyszer az életben bármilyen csomagot veszel, akár 250 euróst, akár 15 ezerest, akár 1000 eurós vagy 5000 eurós csomagot, a 25 eurót egyszer az életedben ki kell fizetni. Hatékony eszközök a partnerek számára, ingyenes regisztráció örökre, ahogy említettem nektek, és minden Swisscoin, ahogy említettem, be van biztosítva. Egy történelmi esemény előtt állunk, és egyedülálló lehetőség. Én azt mondom, ne maradjál le. Igyekezz. Itt látjuk a coinokat, amiről beszéltem nektek, ez az ingyenes, amit kapunk, ez pontosan 100 érmét jelent. Utána jönnek a 25-ös, például, hogyha 25 euróért veszünk, akkor mit kapunk érte? Hát kapunk érte 200 tokent, ezzel a tokenek arra szükségesek, hogy bányásszuk a cointokat, az érméket, ez attól függ, hogy milyen feladat, az első időben ez könnyen megy, utána egyre nehezebben, több számítógép kell, több számítógép farmok, amivel bányásszák ezeket a cointokat.
tokenek segítségével. És első szintű oktatási anyagot fogsz, csomagot kapni értük. Szerintem nem rossz, ha csak például, ahogy előrejelzés van, megnézzük, hogy azt jelzik, hogy ezeknek az értéke akár év végéig, akár 1-től és 10 euróig lehet az értéke. Most, hogyha 10 euró lesz, és kaptál 100 ingyen tokent, szerintem ki tudod számolni magad is, hogy mennyit ér. Nagyon sok tokenek vannak, 150, nem fogom így végigmenni, végigsorolni, de a legértékesebb a 250 eurós token. Én ezt választottam magamnak, mert itt megnyílik minden kapu a marketingben. Ha komolyan gondolod, és hosszú távon, és tényleg pénzt akarsz belőle kivenni, nem keveset, én szerintem azt mondom, persze kérdezd meg a szponzorodat, hogy ő már befizetett vagy nem. Én általában azt szoktuk csinálni, hogy megkérdezzük, mert ha ingyenes vagy, a közvetlen partner után az tény is való megkapod a 10%-ot, a következő szlájdon fogjuk látni, de a többi jutaléktól elesel. Úgyhogy azt mondom, hogy kérdezd meg, és csináljátok úgy, hogy összefogunk egy nagy csapat, vagy csináljuk úgy, mint egy nagy csapat, összefogunk, és egymáson segítünk, és megkérdezzük, te befizeted? Nem, még van 1-2 nap, akkor jó, megvárlak téged, fizess be, szponzorkám, és akkor én is befizetem, hogy te is keresel pénzt azért, hogy megmutattad nekem ezt az üzletet. Gondolom ez így fair, ugye? Na hát a kompenzációs térhez értünk, 5 féle vagy 5 típusú jövedelem van. Az első az a direkt bónusz, közvetlen bónusznak szokták még másképpen nevezni, de szó direkt bónusz jelent. Ez, ahogy említettem nektek, ha ingyenesen regisztráltál, akkor is jár neked ez a bónusz. Persze, hogyha meghívsz olyan embereket, akik befizetnek pontosan csomagokra. A csomagok után neked jár a 10%, összegyűjtheted, és utána megvásárolhatod magadnak a saját csomagodat. Ez attól függ, hogy milyen ügyes vagy, és hány közvetlent, azért mondom közvetlenekről beszélek megint, mert a közvetlenek után jár ez a pénz. Hát gyors start bónusz, ez egy sajátos bónusz, és nevetséges dolgokat kell megtenni. Ha belegondolunk, egy pont, vagyis bónusz volume, az a rendes neve, hogyha egy ilyen pontot, vagyis egy euró, akkor inkább fordítsuk másképpen, hogy 1 eurót, amit befizetünk, a 25 eurót, az pontosan 0,80 centet jelent, azt mindjárt a következő szlájdban szerintem fogjuk látni, ami azt jelenti, hogy ha veszek egy 25 eurós csomagot, az több, mint körülbelül egy 30-35 pontot kapok érte, ha jól számolom, ugye? Vagy még többet? Nem. Úgyhogy 5000 pontot nem olyan nehéz összeszedni, mert ha 250-es csomagról beszélünk, mint amit én akarok, az 10 csomag, 20 csomag, még 20 csomag, 15 csomag, 16 csomagról beszélünk, vagyis 16 munkatársat meghívsz, és ami csodálatos, nincsen megadva, hogy milyen időn belül. Ezt megteheted 1 hónap alatt, megteheted 1 hét alatt, de megteheted akkor 3 év alatt, azt is megcsinálhatod, hogy 1 nap alatt, ha nagyon ügyes vagy. Én szerintem sok sikert kívánok neked, és te is biztos, hogy sikeres leszel. Hát csapatbónusz, a következő bónusz, amiről beszéltünk. Itt persze minimum 2 partnernek kell lenne az első sorban, és legalább 25 eurós vagy feljebb csomagnak kell lenni. Ez lépcsőzetes marketingnek még másképpen hívjuk, mert például, hogyha te most itt vagy, csoportoddal teljesítettél 100 000 pontot, akkor te 12%-os vagy, és valaki csatlakozott hozzád mit tudom, legyen itt az első 1000 pontot csinált meg, akkor a különbözetet 10% jár neked az ő csapata után. És ami nagyon csodálatos ebben az egészben, hogy nincsenek ilyen havi aktivációk, nincs, ezt felejtsétek el. Olyan sincs, hogy havonta elég ez a pont, olyan sincs. Vagyis a pontok összeadódnak. Folyamatosan, azért mondom, hogy elérheted bármikor ezeket a szinteket. A matching bónusz, ez egy következő bónusz, egyszerű minősítés mindig, és nem tudsz elveszíteni a szintedet lényegében.
és az összes partnerek jövedelméből, vagyis hogyha az ő csapatja 10 000 eurót kapott, vagy 100 000 eurót, akkor a 100 000 euró után fogod kapni, persze így lefele a szinteken, lefelé a jövedelmet. Én a legutolsóra 11 mélységbe kapod máskülönben ezt a jövedelmet, ami nagyon fontos, hogy itt 1% a legutolsó, én nagyon szeretném ezt az 1%-ot megkapni. Sokan azt mondják, hát Gyula, ez kevés. Én azt mondom, nem. Ez nagyon jó, ez nagyon édes ez a marketing, hisz 1%, amikor 11 szinten lefelé, ez brutális, amit keresel. Ami nagyon fontos, hogy itt már, amit mondtam, hogy én is, amit választottam, a 250-es csomagot, hisz ha nekem van egy ilyen csomagom, megnyílik az összes végig az összes marketingbe, az összes jövedelem, amiből részesülhetek. Ez persze két partnernek kell lenned, legalábbis, hogy 50-es csomaggal csatlakozzanak. Két 50-es csomag. Szerintem olyan egyszerű marketing, 2 munkatárs. Hát, hogyha dolgozol, 1 hét alatt szerintem jóval többet hozol be, ha valaki nagyon ügyes, akár 100 vagy 200 is. És van még egy gyémánt alap, ez a globális forgalomból a világon, amit összegyűjtenek, és annak az 1%-ából ahány gyémánt munkatárs van, azok közül osszák 7 részre például. Ezt kétszer egy évben megteszik, vagyis kétszer kapsz ebből jutalékot évente. Szerintem ez csodálatos. Mindjárt megnézzük a marketinget, és el fogtok ájulni. De ahogy mondtam nektek, pontosan egy BV, vagyis bónusz volume, ami pont, nálunk pontnak inkább nevezik, jobban értjük, hogyha magyarok, hogy pontról beszélünk, az pontosan 0,80 cent, és hogyha 250-es csomagot vettem, nem akarom most számolni, majd egyszer megszámolom, hogy az elég szépen gyűlnek a pontok, összeadódik az összes időben, vagyis ami azt jelenti, nem tudod elveszíteni a pontjaidat. Bónuszok, a karrier eredmények megmaradnak örökkel, vagyis ha elértél akármennyi pontot, akármennyi idő alatt, akár egy hét alatt, az megmarad. És ami csodálatos nekem, eszméletlenül tetszik, gyerekek, megmondom nektek őszintén, a 60-40-es szabály, hisz én azt szoktam mondani, hogyha ilyen szabály van, én több ilyen pénzügyi cégnél dolgoztam, most nem akarom mondani, hogy hol voltam, még igazgató is voltam, nem akarom ezt említeni, mert ott is voltak ilyen szabályok, 60-40-es szabály. Ez a 60-40-es szabály, ez azért jó, mert 60 a jövedelmet tegyük fel, megkerestem a $10,000, a 60%-át én megkapom, a 40%-a pedig megmarad itt bent a cégnél, amit én újra megforgatok, és a 40%-ért veszek megint csomagokat, megint minél több lesz a Swisscoin-om, és azért is kapok jutalékot például, vagy a munkatársak, akik újra fogják forgatni ezt a pénzt. Máskülönben egymásnak is át tudjuk utalni, belső valutautalás van, úgyhogy ez sem probléma, át tudsz utalni pénzeket, gondolkozzatok, hogy mire jó. Hát ez a vagyis cash count, cash, vagyis magyarul is cash, ez pénzkiutalás, és a trading account, amiről beszéltünk, ez ami megmarad, ezeket tokenokat tudsz vásárolni, Swisscoin-okat, csomagokat. Mastercard, vagyis a kártya hamarosan, szeptemberben meg fog jelenni, ami azt jelenti, hogy még százalékot sem fognak levonni, itt lesz a kezünkben a bankkártya, és a Swisscoin-t egyből átutalom, és egyből már a boltban el is tudom vásárolni. Nem csodálatos, gyerekek? Na, elkezdtünk a marketing tervhez. Én azért mondom, hogy csodálatos, hisz mindössze a jádéhoz 1000 pont kell. Ez az első szint, 1000 pont, gyerekek. És két közvetlen partner kell, amiről beszéltem az előbb. Hát lényegében, hogyha valaki 250-esről beszélünk, az hány munkatárs kell? 4 darab munkatárs kell. Jó, én most magamról beszélek, de beszélünk akár 25 a legkisebb csomaggal, akik csatlakoznak. 25, ahhoz is 20 munkatárs kell, hogy elérjed ezt a szintet. Itt kapsz egy kitűzőt, ez a PIN, ez a kitűző, odaírtam, egy oklevelet kapsz. Utána a következő szint megint 5000 pont.
ahogy én számoltam, amiről beszéltem, ott egyből megvan neked, megvan az 500 euró, amiről beszéltem is, és megvan neked mindössze egy AD partnernak kell lenni, hogy elérd ezt a PREL szintet. PEL szintet, bocs. Utána jön a Szafír szint, itt megint kapsz egy oklevelet, kapsz egy kitűzőt, 10.000 pont szükség hozzá, 2 jáde munkatárs. A Rubinnál már könnyebb, itt 25.000 pontot kell, igaz ez, hogyha nézzük, nem olyan sok, mert összeadódik, ez lehet egy hónap alatt is elérheted akár hosszabb idő alatt is. Itt kapsz egy kitűzőt, kapsz egy oklevelet és 500 eurót bónusz ranghoz, és a bónusz ranghoz mindig pénzt adnak. Az Emeraldnál már 50.000, az sem egy nem nagy dolog, hogy megkeresed ezeket a pontokat. Kapsz egy PIN oklevelet, egy MacBook Air-t, vagy 1000 eurót rangbónuszként. A PIN, igen, a Diamondnál mindössze a Diamond milyen könnyű elérni kell, egy Ruby hozzá, egy Rubin, hogy elérd a Diamondot, és 200.000 pont. Nagyon könnyen, még egy cégnél sem láttam volna, hogy ilyen könnyű lenne a marketing. Kapsz egy PIN, egy oklevelet, 2000 eurót a rangbónuszért, és egy része a Diamond Poolról, amiről meséltem, hogy hogyan osztódik. A Blue Diamond, a kék Diamond, ott kapsz egy oklevelet, egy kupát kapsz, egy relax órát, itt 5000 rangbónusz kapsz, és 2 részét kapod meg a poolnak. A Green, a zöld Diamond, szintén a kupa, én már ezeket nem fogom mondani, Diamond utazás 2 fő részére, vagy 10.000 rangbónuszt. Ezt már te fogod eldönteni. Szerintem, hogyha megkapod a 10.000-t, el tudtok belőle utazni ketten, akár az egész családdal is, és 3 részét fogod megkapni a poolból. Na hát a legédesebbhez értünk, hát a legédesebb nekem a célom ez. Mindenki akár őszig ezt elérheti, ha nem őszig, akkor megteheti azt, hogy mit tudom, következő évben tűzekig 2-3 évre, akármennyire. De hogyha észrevettétek, itt még van a teljesítés, hogy kell teljesíteni. Itt már nem nézik, hogy hány pontot teljesített a csapatod. És Purple Diamondnál mit kapsz? Egy Gold Rolex órát, egy aranyórát, vagy a rangér 20.000 eurót. És a pool résznek a negyed részét, hát szerintem 20.000 az már nem rossz, és a Red Diamondnál pedig 100.000 rang bónusz kapsz, és 5 részét a Diamond Poolnak, és jön a legédesebb, én azt mondom, gyerekek, ilyen nincs a Black Diamondnál, hát az oklevő kupa az nem érdekes, a 250.000 vagy házat azon a helyen, amit te választol ki, és 200.000 eurót rangbónuszként, és persze a poolban részeket, 6 részét fogod megkapni. És akkor jön a Double Diamond, hát ez a legédesebb, hisz itt már 500.000 euróról beszélünk, egy házat azon a helyen, ahol te elképzelted, ez bárhol lehet a világon, akár a Karib-szigeteken, vagy ahol te úgy elgondoltad, vagy úgy jobban éreznéd magadat, vagy 400.000 bónuszt, ha mégse fogadod el, nem akarod, hogy neked házat vegyenek, akkor te megveszed magadnak a mese álmait házat, én azt szoktam mondani, és bónuszt kapsz 1 milliót a rangért, 1 millió eurót. Szerintem ezért megéri dolgozni akár 1, 2, 3 évet, aki ügyesebb, akár évvégéig is ezt megszerezheti szerintem. És a 7 részét a Diamond Poolnak. Szerintem ez csodálatos, gyerekek, mit kell tenni? Minél több embernek ezt elmondani, akár fizetős, akár ingyenesen csatlakoznak, ezt el kell mondani.
Hisz ha ezt elmondtad nekik, és ők csatlakozni fognak, minél több ember meg fogja ismerni a céget, minél nagyobb lesz a kereslete a Swisscoinnak, és minél több boltok fognak beállni a sorba, több cégek, több partnerek, hogy forgalmazzák, nem is forgalmazzák, hogy használják a mi érménket. A mi érménket fogják minél többen használni, nagyobb lesz az igény, nagyobb lesz a te kereseted. Akár te rólad, aki te most itt vagy, és még egy fillért se fizettél be, és megkaptad a 100, ugyanúgy, ahogy én is megkaptam a 100 Swisscoint, ennek az értéke egyre nagyobb lesz, és egyre többet fog érni. Ha csak gondolkozz el, vagy gondolkozunk el a gondolattal, hogy a bitcoin volt olyan nap, amikor $1000 ért. Akkor számold meg, ha 100 bitcoinod van, és 1000 Swisscoinod, bocs, nem bitcoin. Ha 100 Swisscoinod van, amit kaptál ajándékba, ez $1000 lenne az értéke egy Swisscoinnak. Mennyi pénzed lenne? Megérte azért, hogy regisztráltál, és megérte azért, hogy segítsz másokon, és elmondod a többieknek, hogy gyertek ide, hisz ez egy nagyon érdekes, és itt van a forradalom, itt kezdődik minden, itt kezdődik a valuta, itt meg fog változni minden, hisz egy nagy pénzügyes, aki iskolát tartott a Sberbankosoknak, rajta van máskülönben a weboldalon, meg lehet nézni. Ő elmondta, hogy lesz egy központi bank, a többi bankok szerintem meg fognak szűnni, ez a vízió, vagyis hát ez a látomás, és ő ezt így látja, és lesz egy Backchange, ahol egy pénzügyi platforma, ahol lesznek ezek a digitális pénzek, és hát igen, hozzászoktunk ezekhez a pénzekhez, de hamarosan le fogják váltani, és a digitális valuta lesz az, ami a digitális pénznek lesz a jövője szerintem, hisz elindult egy olyan folyamat, elindult egy olyan digitális pénz, ami tényleg jogtiszta, be van regisztrálva, személyazonossága van, be van biztosítva. Vagyis egy olyan pénzről beszélünk, a pénzjövőjéről, hisz nem hiába a svájci úriemberek, üzletemberek nagyon sokáig figyelték a piacot, nem hiába a svájci frank is elég erős, ugye? Figyelték a piacot, és egy olyan pénzt alkottak meg, amilyen senkinek még nincs. Hisz én azt mondom neked most, ne gondolkozz, csatlakozzál, akár ingyenesen, és hozd meg minél több embernek, hogy ők is érezzék meg a pénznek a hatalmát, és hogy ők is kapjanak 100 Swisscointot ingyen. Segítsünk embertársainkon, segítsünk barátainkon, munkatársainkon, ismerősünk, rokonunkon, hogy ő is kapja meg ezt a 100 ingyenes cointot, hisz te se tudhatod, én se tudom, egyedül a Jóisten, vagy az univerzum, valaki az univerzumban, valaki az Istenben hisz, ő tudja azt, hogy mi fog történni, milyen lesz ennek az értéke. Köszönöm, hogy meghallgattatok ezt a 28 percet, és mindenkinek azt kívánom, hát gazdagodjon, és jó egészséget a családban, szeretetet és örömöt. Sziasztok! Itt Olcsvári Gyula volt. Akitől kaptátok ezt a videót, ahhoz forduljatok. Köszönöm, hogy itt voltatok. Sziasztok!